Nézd meg, te epifját! Gyere, kici! Most táncol, mert hallja a zenét. Megáll az ember. Jó. Gyere, gyere, kici Dylan. Bravo, kici lelkem. Bravo, kici anyja. Na, egyenesen. Ha meglátja az anyja, hogy az almával jár. Bravo, édes lelkem. Na, Dylan már nagyon jól megy. Adjad a széket, kicsi. Gyere. Gyere ide. Nézd a tévét ő is. Hoppá! Gyere. Gyere ide, gyere. Bravo. Bravo, kicsi angyal, bravo. Nem a tévéhez. Mi, hogy táncol? Bravo, kicsi angyal.